A bajnoki szünetet követően a legjobb nyolc közé igyekvő Körment ellen szerette volna megszerezni harmadik győzelmét a Nyíregyháza. Az első negyedben fejfej mellett haladtak a csapatok, 10 perc játék után 4 ponttal vezettek a vendégek. A folytatásban 10 pontra hízott a különbség a két csapat között. A nagy szünet előtt a hazaiak elveszítették Ritis Pipirászt, akit egy sportszerűtlen hibával és egy technikaival kiállított lengyel játékvezető. Fordulás után zárkózni kezdtek a cápák, sőt a negyed utolsó percében a vezetést is átvette Darko Radulovics együttese. De a hazai szurkolók öröme csak átmeneti volt, a Körment visszavette a vezetést, és az utolsó negyedben taktikusan játszva meg is nyerte a mérkőzést. Gratulálok a Körmentnek, végül megérdemelten nyert. A statisztika egyenlő erők küzdelmét mutatja, de attól függetlenül, hogy nagyon készültünk, sok hibát követtünk el. Felelőtlenül eladtuk a labdákat, többször is 1-5 ellen próbáltunk kosárlabdázni, amiről még beszélnünk kell a játékosokkal. Döntő volt továbbá Pipirász kiállítása, mert nagyon fontos játékost veszítettünk el. Kétszer faltolták az eset előtt, ő bírja a kemény játékot, tudom róla, hogyha nem történik semmi különös, tudta volna kezelni a helyzetet. Egyébként a játék több elemében jól teljesítettünk. Sokat kell elemeznünk és felkészülni a következő két nehéz idegenbeli mérkőzésre. A vendégek edzője szerint csapata hullámzó játéka ellenére is megérdemelt körmendi győzelem született. Nagyon kemény mérkőzés volt, agresszív védekezést használt a Nyíregyháza. A második fél időben megtaláltuk, hogy mi ennek az ellenszere, meg is csináltuk az előnyt, aztán a harmadik negyedben kijöttünk teljesen indisponáltan. Nem tudom, a támadásaink abszolút nem azt csináltuk, amit megbeszéltünk. Aztán végül a negyedik negyed is egy ilyen küzdelmes mérkőzés volt, de végén mi jöttünk ki belőle győztesen. Négy negyedből végül is hármat megnyertünk. Most számunkra tényleg az a fontos, hogy ezt a meccset megnyertük, és megtettük az első lépést ahhoz, hogy legyen esélyünk még továbbra is a playoff-ba kerüléshez. Ezért gratulálok a csapatomnak, és a Nyíregyházának pedig további sok sikert és kitartást. A forduló további eredményei a következők: Oroszlány Szombathely 75-87, Sopron Albafehérvár 72-91, Kaposvár Budapesti Honvéd 94-79, Szeged Deac 83-86, Zalaegerszeg Szolnok 79-78 és Atomerőműese Kecskemét 99-76. A tabella élén a Szombathely áll 19 győzelemmel és 3 vereséggel, megelőzve a 17-5-ös mérleggel rendelkező Szolnokot. A két győzelemmel és 19 vereséggel sereghajtó Nyíregyháza szerdán az 5-16-tal 12. Szeged otthonában pótolja a 21. fordulóból elmaradt mérkőzését.